Sziasztok, Anzsi vagyok! Milyen is lenne a húsvét fonott kalács nélkül? Szerintem nagyon rossz lenne, úgyhogy szeretném nektek megmutatni azt, hogy én hogyan készítem el itthon, házilag a fonott kalácsot. Tartsatok velem, és már is mutatom a hozzávalókat, amik ehhez szükségesek. Az én fonott kalácsomhoz szükség van 3 deciliter langyos tejre, 4 evőkanál cukorra, 5 dekagramm vajra, egy fél kis kanál sóra, fél kiló lisztre, és egy egész élesztőre, ami nekem most 4 deka. Tetejére pedig körülbelül fél deciliter extra tej fog még kelleni. Az egészet azzal kezdjük, hogy a cukrot elolvasztjuk a langyos tejben, és hogyha ez megtörtént, akkor beletesszük az élesztőt, és hagyjuk, hogy felfusson. Amíg az élesztő fut, a sót hozzáadjuk a liszthez, és a vajat elmorzsoljuk benne. És most megvárjuk az élesztőt. Az élesztőnk kész van, úgyhogy mehet bele a lisztbe. És ezt most egy jó, rugalmas tésztává fogjuk összegyúrni. Amikor így összeállt, azaz ráállt a kezetekre, nyugodtan vegyétek ki egy felületre, és dolgozzátok ott tovább, sokkal egyszerűbb, mint a tálban. Az elején nagyon-nagyon ragacsos lesz, de utána sokkal jobb. Amikor a tésztánk ilyen jó rugalmas, ehhez én nem raktam extra lisztet, az elején nagyon ragad, de amint mondtam, amikor egybeáll a kezedre, vedd ki egy felületre, és sokkal egyszerűbb összegyúrni. Tehát amikor ilyen jó rugalmas, akkor a tál alját, amiben eredetileg kezdtük, meglisztezzük, és hagyjuk, hogy egy órán át keljen benne. Tehát letelt az 1 óra, és nagyon szépen megkelt, úgyhogy én ebből most egy nagy kalácsot fogok készíteni. Most ezt gyorsan átgyúrjuk. És ha átgyúrtuk, akkor 3 fele vágjuk. Én csak a 3-as fonást ismerem, de ha ismeritek a 4-es, vagy több szálból való fonást, akkor annyi fele osszátok, ahány szálból szeretnétek fonni. Tehát körülbelül szemre 3 részre osztom. Lehet mérleggel is. És 3 hosszú, vékony csíkot fogok belőlük nyújtani. Tehát, ha megvagyunk a 3 kígyóval, akkor előkészítjük a tepsit, amiben ki fogjuk sütni. Most nem sütőpapírral fogom kibélelni, hanem szépen kivajazom és lelisztezem az alját, ahova menni fog majd a kalács. Na tehát itt van a tepsim, ki van lisztezve, és akkor jöhet a fonás. Első körben én nem szoktam itt a tetejét összerakni, csak így egymásra. Így. És akkor jöhet a fonás. Mint ahogy mondtam, lehet 4-esbe és 5-ösbe is, ahogy szeretnétek. És a legvégén ezt én mindig így alá szoktam gyűrni. Megfordítom, és akkor folytatom a fonást, és itt is a legvégét alágyűröm. Itt még lehet rajta igazgatni, kicsit összébb tolni, így, és akkor mehet a tepsire. Ezt hagyjuk ugyanúgy letakarva még 1 órát kelni. Amikor a kalács már pihent 1 órát, akkor ilyen szép nagy lesz, és most jöhet az, hogy a tejjel bekenjük a tetejét. Ettől lesz szép barna majd. Bekapcsoljuk a sütőt közben 170 fokra, és amíg a sütő előmelegszik, addig hagyjuk, hogy a tetején megszáradjon a tej. Hogyha a sütő előmelegedett, akkor mehet be a sütőbe körülbelül egy olyan 20-25 percre. 20 perc sülés után így néz ki a kalácsom, tehát egy jó nagy kalácsról van szó, ami még jó forró, úgyhogy
Már is leveszem a tepsiről, felvágom, és jöhet a kóstolás rész. A kalácsom már kihűlt, úgyhogy lehet vágni. Nagyon szépen vágható. A belseje pedig ilyen szép lett. Na nézzük is, hogy milyen íze van. Szóval itt van a kalácsunk. Nagyon szeretem a kalácsot egyébként vajjal, és a meleg kalácsot nagyon szeretem meleg szendvicsnek elkészíteni, egy kis vajjal, egy kis szalámival, csak összenyomni, és nagyon finom. Na most nézzük. Nagyon finom édes, nagyon finom foszlós, hogy látjátok, könnyen szét lehet szedni. Nincs is annál jobb, mikor húsvétkor fel kell az ember, vagy bármilyen egyéb másik napon, és egy ilyen szép nagy kalács várja reggelire. Remélem tetszett a videóm, hogyha igen, akkor nyomjatok nekem egy lájkot, és ne felejtkezzetek el feliratkozni itt a videó alatt. Ha pedig elkészítettétek, osszátok meg velem vagy Facebookon, vagy Instagramon. Köszönöm, hogy velem tartottatok, jó étvágyat, sziasztok!